Hello mindenki, Dani vagyok, és ez itt a Don't Starve, azaz Ne éhez című játék. Hát igazából igen, ezt jelenti. Hát akkor kezdjünk is egy új világot, ugye még nem sokat játszottam a játékkal, csak így kipróbálás szinten. El kell mondanom, hogy én már megszereztem a második karaktert. Nagyon egyszerű amúgy, de azért mégis Wilsonnal leszek, ugye úgy hívják a legelső karaktert, Wilson, másodikat Willow. És akkor hát kezdjünk egy új világot. Oké. És hát akkor itt vagyunk. X-Mine Maxwell. Igazából azt mondta nekünk, hogy találjunk valami ennivalót. Hát jó. Akkor a legelső dolog, amit meglátunk, a sapling, azaz a bot. Ebből nekünk sok fog kelleni. Aztán a bogyó. Flower, ennek nagy jelentősége lesz a szívnél. Hát, ja igen. Itt van a nap. Itt van a nappal. Hát az a este felé, és az este. Akkor 150 szívünk van, 150 gyomrunk, mert mennyire vagyunk éhesek, és hogy 200 agy szint, mennyire vagyunk okosak. És hát ugye akkor szedjünk füvet. Ez mindegyik egyre jobban le fog menni, a támadnak, stb. Nem fejlesztesz ki új dolgokat, akkor ez, igen, romosan csökkenni fog az érték. A kaját azt a különböző bogyókkal és hússal tudod hát visszaregenerálni. A szívet azt virággal, ha megeszed a virágot, igen, hát elég fura. Ha megeszed a virágot, akkor hát egy kisebb értéket kapsz. És hát itt van a répa. Ezzel majd tudunk hát igazából nyulat fogni. És akkor mindjárt megmutatom majd, ha tudok készíteni szépen sorjában dolgokat. Ja, itt a madár, ami ellopja ez a berrit, bogyót. Pontos fordítását nem tudom. Strawberry, ezt tudom, az eper, de berry, nem tudom magában. Bogyó, szerintem bogyó. Közben nézem, mennyi az idő. Jó, oké. Ha szerencsénk van, akkor a tó mellett majd békák is meg fognak jelenni. De ugye azok támadnak. Fát csak fejszével tudunk kivágni, és akkor rá is térek a dolgokra. Először két unlockolható tárgyunk van. Az egyik az axe, az a fejsze. A második meg a pickaxe, az a csákány. Ezeket úgy kell majd kifejleszteni, hogy szerezni kell pontosan ilyen követ, flintet. Ugye ez a nem tudom milyen fajta kő. Én kőnek hívom, bár van egy másik fajta kő is, az az eredeti kő, mindegy, nekem kő. Nevezzük fémnek, nem tudom. Hát itt a másik. Ez itt a spider, ugye ez a pók gubó, amiből, hogyha ezt megtámadod, akkor abból pókok jönnek ki. Ugye? És még egy kis flint. Inkább angol nevén nevezem, mert magyar megfelelőjét nem nagyon tudom. Flint. Jaj, azt nem szedtem fel. Mindegy, visszamegyünk érte. És akkor nézzük az értékeket. 17 darab bot, 6 darab berry,
Ó, este lesz, hát és akkor ilyen, mikor úgymond délután este felé van. Gyorsan készítsünk egy axot, azaz fejszét, remegyünk, hogy bioild, és akkor meg is csinálja, egyből kézbe is veszi, ez akkor nem érvényes, ha már 2 tárgy van nálad, mert akkor nem veszi egyből kézbe, és kattingatással tudjuk kiütni a fát. Így szépen. Egérkattingatást érzékel. És amint látjátok, ugye a fejsze romlik. Igen, a fejsze romlik. Hát ez elég nagy gond. Nem baj, legyünk valósághűek. És amint mondtam, itt egy pók. Ott egy pók. Nem bánt, csak este, úgy tudom. Ha te nem provokálod, akkor nem bánt. A fa majd tábortűzhöz kell, amiről majd rátérek. Campfire. Később rátérek ezekre a dolgokra. Egyelőre még csak most próbálkozzunk. És akkor megmutatom, mi történik, ha megtámadsz egy pókot. Ha, még itt van. És hát ez történik. És akkor így megölöd, és néha ad ilyen monster meatet. És ilyen, mikor megütnek. Ezeket gyorsan el kell távolítani. De akkor inkább meg is támadom az egész bunkerüket. Véges vessek ennek. És hát akkor ennyi is volt. Kaptam érte pókhálót. Nagyon jó. Még nem tudom mire való. Nemrég kezdtem, mondom, a játékot, csak így kipróbálás szinten. Nézem. Hát igen. 7 perccel mennyi a videó. Még mindig nem vettem meg a Bandicam full verziót. Gyűjtök rá. Tényleg. Nem olyan sok idő és meg lesz. Még egy 7, 2. És hát este lesz, gyorsan. Gyorsan. Hú. Igen, hogyha este lesz, akkor megölnek egyből. Valami megöl állandóan. És hát így ezt le kell rakni gyorsan. Ugye ez a campfire. Ehhez kell grass, azaz fű, meg fa. Torcsot is lehet készíteni, ugye ezt viszel magaddal, és akkor derítesz még fel este is. Trap. A trap az a csapda, úgymond, ha beleraksz egy répát, akkor ugye a nyuszi belemegy, és akkor meg is tudod ölni. Science Machine-t azt majd később mutatom, mert még nincs rá pénzem. Ez meg a Grass Suit. Ez jó, mert megvéd a sérülések ellen valamilyen szinten. Bújdalok és egyet, és meglátjátok, hogy néz ki. Hát így néz ki. Rajta van a kis Wilsonon. Ugye hát és ami a legéletűbb ebben a játékban, táplálni kell a tüzet. Add fuel. Szóval kiválasztasz mondjuk neked egy dolgot, ami úgy nem kell az eszköztáradból. Nekem igazából lóga az kéne, de hát ugye azt táplálja a legjobban a tüzet. Azt odahúzod, és add fuel. Igazából hozzáad üzemanyagként, igazából azt jelenti. Jaj, belagoltam, mert reggel lett. Jó. Reggelenként így belagolok, mikor ment a játék. Ezért elnézést. És akkor rátérek a másik dologra, térképre, de előtte még eszek. Jaj, tényleg a másik, amit meg akarok mutatni, hogy a merit, azt mondjuk meg tudod sütni. És úgy sokkal több értéket ad, gyomorra, meg szívre is. Mindegyiket szépen megsütöd, és akkor kiadja így. Itt lesz a... Nem kell még. Süssük meg a répát is. 2 hagyok. És akkor a monster meat, azaz szörny húst is megsütjük.